Nagy iramot, szép játékot kívánok a kedves nézőknek, a Csongrád Csanád vármegyei első osztály 2025-26-os idényének alsóházának tizedik, azaz utolsó fordulójából következik a kéménygyártó Murahalom VS-e, illetve a Szeul SC FK Szeged összecsapása. Hazaiak fehér-feketében, a vendégek pedig tradicionális kék-fekete szerelésükben vonulnak középre. A játékvezető Bartuc Tamás, a két asszisztens pedig Nagy Krisztián, illetve Minda Gábor. Mindjárt majd, ahogy odaérnek, üdvözlik a nézőket, és aztán mutatjuk is az összeállításokat. Nagyon aranyosan a szemben helyet foglaló egyszemszurkolónak is köszöntek a csapatok. Nézzük akkor az összeállításokat a hazaiaknál. Szili, Nyíri, Körmöci, Ábrahám, Szűcs, Farkas, Jójárt, Erhart, Rajsli, Galjas és Bokányi. A cserepadon Makai, Miletics, Olá és Tisner. Edzőjük Paksi Péter, a taktikai rajzot pedig láthatják még egy kicsit a bal szélem a kedves nézők. És akkor nézzük a vendégcsapat kezdőjét. Hajdú, Rác, Tóth Gergő, Csuka, Ijés, Aggod, Hűvös, Mogyorósi, Verebély, Miklós és Suták. A cserepadon pedig Hegyesi, Tóth Ádám Roland, Herceg, Tóth Ádám és a játékos edző Dóra János. És akkor itt is látható még egy kis ideig a taktikai rajz. És akkor úgy látom, hogy gyászszünettel kezdődik a mérkőzés. Szóval ennek a mérkőzésnek már sok tétje nincsen, mert hogy gyakorlatilag kialakult a végeredmény az alsóházban, amelyben a harmadik, tehát így összetettben a 9. helyet szerezte meg a Murahalom csapata. Az eddigi 31 meccsből 9 győzelem, 6 döntetlen, 16 vereség, 33 szerzett pont, és eddig plusz 1-es a gólkülönbsége. 66-65-ös, egyébként az alsóházi csapatok közül a Murahalom az egyetlen, amelynek pluszos a gólkülönbsége. A Szeul SC FK Szeged pedig az utolsó helyen, tehát a 12. helyen végzett, úgyhogy biztosan kiesett a vármegyei első osztályból. 4 győzelem, 2 döntetlen, 25 vereség, 14 pontra volt az elegendő, 53 rugott gól és 117 kapott. Egyébként egyik sem a legrosszabb mutató, legkevesebb találatot a Desk szerezte, 45-öt, a Vásárhely pedig 136 gólt kapott, tehát több mint 4-et meccsenként. Azért a Szeulnak a mutatója is több mint 3-as kapott gól találkozóként volt. Csúnya vereségeik, Sándorfalván egy 13-0-ba sikerült például beleszaladni. Itt Murahalmon az ősszel 1-1-es döntetlent játszottak, tehát a két döntetlenjük közül az egyiket itt érték el. Hát az nem volt egy egetverő színvonalú találkozó. Bízunk benne, hogy mai napon azért kicsit ezen a tét nélküli összecsapáson jobban fognak futballozni a felek. Mind a két oldalon vannak bőven hiányzók. Hazai oldalon a védelem közepéről hiányzik a két magas ember és a két tapasztalt ember, Rajsli Dániel, illetve Makra Dávid. Úgyhogy úgy látom, hogy Ábrahám párja Farkas Ádám. Körmöci van a balback pozícióban, Nyíri pedig jobb hátvéd ezúttal.
Elől természetesen ott van Bokányi, illetve Erhardt, Gajassal, Szűccsel megtámogatva. Jó járt Kristóf is, ezúttal a kezdő tagja, Bokányi pedig viszi a labdát egészen odáig, amíg fel nem lökik. Miletics már a kispadra visszatérhetett. Monostori hiányzik, a hátvéd pozícióból azért játszik Nyíri, illetve Oroszi nincs itt ma még a többiekkel, aki a kezdők közé tartozott az idényben. Rajsli bal lábbal, vagy Bokányi jobb lábbal? Ez itt a kérdés. Bokányi maradott, 3 tagú sorfal, és egy óriási védés, amelynek a végén Hajdú Filipnek kellett tornáznia. Az első helyzet a találkozón, amelyet az első szöglet fog majd követni. Egyébként a Szeol kapuját a legtöbb alkalommal Kovács Ákos védte. Cserekapusként néha szerepet kapott Seres István, aki csak civilben ül itt most a lelátó első sorában, ott láttam egy szegedi különítményben. Hajdú Filip egyszer lépett csereként pályára kapusként, illetve az előző fordulóban már ő védett. Egyébként a szezon elején még mezőnyjátékosként lépett pályára többször is a csapatban. Jó járt adta hátra Szilinek, akit így és áron üldözött. Őt a téli kupáról is ismerhetjük egyébként. Ezúttal ugye az FK Szeged csapatában láthatjuk, egyébként onnan ismerős lehet Suták Gergő, és ő is szerepelt a téli kupán. Az akkori őszi találkozó szegedi gólszerzője Kelemen Álmos viszont nincs a keretben a mai napon, és ugye volt Mórahalmi az előző idényben. Jöhet egy újabb dobás. Amelyet majd egy mórahalmi próbálkozás követhet. Nem tudták úgy megjátszani a szegediek, hogy ebből legyen bármi akció. Ábrám hátra engedi a kapusának. Szili. Rajsli íveli Gajas felé. Miklós ért hozzá, és róla ment ki. Nyíri fogja majd elvégezni a bedobást. Kicsit hátrébb parancsolják őt. Ábrahám forgat egy picit. Aztán Verebélyről pattan ki. Ő egyébként a legfiatalabb játékosa a Szeolnak, 2009. augusztus 14-i születésű, úgyhogy még 16 éves, majd nyáron tölti a 17-et. Szűcs viszi tovább közben a labdát. De hát rengeteg fiatal, tehetséges spíler bontogatja a szárnyait a vendéggárdában. A játékok azonban nem állt még össze, illetve nem áll készen a vármegyei első osztályra. A labda pedig a hazai kispadhoz pattog ki. Rajsli. Gajas felé az indítás, de ez túl hosszú. Hajdúé a labda. Miklós kérte volna a bal szélen, de váltottak rá, úgyhogy nem kaphatta. Így és pörgeti tovább.
Aztán kapná vissza. Elválasztják a szegedi játékost a labdától, nem szabályos keretek között. Gyorsan Csuka elvégzi a szabadrugást, aztán egy ívelés előre. Így és megint akcióban. Így és próbál emelgetni Ábrahám mellett, így és viszi még egyel tovább, aztán lövéssel is próbálkozik, de nem jár sikerrel. Körmöciről pedig végül is szögletre pattan. Farkas Ádám ebben a szezonban már játszott szinte minden pozícióban, ezúttal most középhátvédként bizonyíthat. Tesztelésre is jó egyébként ez a találkozó, mert így meg lehet nézni, hogy a fiatalok hogy teljesítenek, ne feltétlenül a saját pozíciójukban. Rácz játsza vissza a társnak. Farkas. Körmöci. Visszaforgatja a társnak. Aztán kicsiben hozzák ki a Mórahalmiak. Jó járt. Megindult Gallyas. Halkó Pál úr is megérkezett, a Szeol ügyvezető igazgatója, ki a héten köszöntötte egyébként volt mórahalmi játékost, az Algyő férfi csapatának edzője, illetve a Szeol utánpótlás gárdájának is szakvezetője, Fülöp Tibort, aki 40 esztendős lett, úgyhogy neki is gratulálunk ezúton is. Dóra János pedig majd július 17-én ünnepli az 50. születésnapját, úgyhogy neki meg előre is sok boldogságot kívánunk, egy kicsit boldogabb szezont, mint amilyenre ez sikeredett. Mórahalmi fejes pedig egyébként a kapu mellett szállt el. Ábrahám már újra próbálkozik. Vissza Szirinek szokásosan. És Ábrahám fülelte le a paszt, és aztán már Erhardtot indítja a kilesről. Szaladna tovább a 10. percben. Csuka irányítja a többieket. Az előbb, ugye azt mondtam, hogy Verebély a legfiatalabb a csapatban, de már javítom is az állításomat, mert a jobb szélen ugye 10-essel Aggod Ádám látható, aki még ifjabb, mert 2010 március 27-én született, de közben nézzük, Erhardtot középre gurítja, Bokányi pedig megszerzi a vezetést a hazai gárdának. A 11. percben a 23-as számú Bokányi Richárd góljával 1-0 Mórahalomnak. 10. találata az alsóházi küzdelmek során Bokányinak, ki ezzel vezeti is a vonatkozó góllövő listát, amelyen Erhardt a második 8-al, a harmadik a Szentes rutinos támadója Mihály Róbert, és egyébként a 4. helyen többen holt versenyben 3 szeolos is egyébként, Bólc Barnabás, Hűvös Gábor, Bendegúz és I. és Áron is 5-5 találattal állnak.
Megvan tehát az első gól. Nyíri. Szűcs. Farkas. Ábrahám. Szűcs adja vissza Ábrahámnak. Nyírja a jobb oldalon. Gajas akarta kihasználni Miklós botlását, azonban le sem volt, úgyhogy hiába került volna előnyösebb pozícióba. Ez a rajthelyének lett volna köszönhető. Rajsli. Körmöci szerez labdát. Aztán teszi is már középre Bokányinak. Bokányi egy parádés labda átvétellel próbál helyzetbe kerülni, azonban a védők végül figyelnek. Hajdúnak hátra a labda. És átteszi a jobb szélre. Csuták. Megint ő. Jó járt. Majd Szűcs. Szűcs viszi tovább, és az úgy jó passz. Gajas Dominik. Gajas húzza meg, aztán eltüntetik a 16-oson belül. Tóth Gergő volt az, aki határozottan arrébb tette a móralmi játékost. Nem volt szabálytalanság. Magyarósi. És kapja vissza. Aggod. Ki a szélre? Jön a beadás, amelyre Nyíri startol a leggyorsabban, Csuka pedig elrúgja messzire a labdát. Nyíri adja Jójártnak. Veszélyes helyre a passz, de Rajsli megoldja. Aztán Magyarósi egy kicsit furcsán ér hozzá. Ábrahám. Körmöci startol a bal szélen, Gajasnak érkezik a labda, aki le tudja venni a 16-oson belül. Gajas rácon akad fönn. Körmöci másodszor is próbálhatja beadni. Nyíri keveredett valahogy oda a center pozícióba. Rajsli viszi. Jobban lövi el. Mekkora gól! 16. percben a 20-as számú Rajsli Tamás góljával 2-0-ra vezet a Mórahalom. Gyengébbik lábával elvállalta, és óriási gólt ragasztott a hálóba. A hazai játékos harmadik találata az alsóház küzdelmei során, az alapszakasz során egyszer volt eredményes. Ezt Bitang jól eltalálta.
Negyed óra eltelt a találkozóból, és 2-vel vezetnek a hazaiak. Tóth Gergő. Tóth kapja a szabadrugást követően. Ugye 3 Tóth van most a keretben a vendégcsapatban, Gergő a kezdőben, Ádám, illetve Ádám Roland pedig a padon. Ők majd később várják a bevetést. Verebély. Ábrahám visszagurítja a kapusának. Szili. Hűvös üldözte egy darabig, de aztán megállt. Farkas teszi ki a szélre Nyíri Máténak. Parád és gólt szerző Rajsli teszi tovább, és le tudják tisztázni a hazaiak. Farkas. Bokányi, Szűccsel egy kombináció, és aztán Galjas megy a jobb szélen. Nem volt les. Galjas próbálja megkerülni ellenfelét. Aztán leküzdi Miklóst. Szabadrugás lesz kifelé. Már el is végzik a vendégek. Suták. Hátra teszi Tóthnak, aki aztán Rácnak adja. Csuka. Ő rutinosabbak közé tartozik. Júliusban már 35 esztendős lesz. Nyilván ugye kell egy-két fiatal is, hogy kontroll alatt tartsák a gárdát, ne vigyen el mindenkit a hév. Tóth indul meg előre közép-hátvéd pozíciójából. Aztán teszi ki a szélre, jön a beadás, és bizony Szilinek bele kellett nyúlnia, mert ez úgy csapódott, hogy akár a kapuba is beeshetett volna. Jön a második vendégsarokrugás. Érkezik a labda. Galjas fejelte ki, aztán jön vissza, de Farkas előre vágja, és még indításnak is jó a felszabadítás. Bokányi akad el az első emberben. Erhardtnak adja, Erhardt pedig nagyon szépen tovább játsza a túloldalra. Szücsdénes a labdával. Nyíri tovább tudja tenni. Verebély mellett, aztán Rajslinál a labda, Rajsli egyel tovább, Erhardt visszaíveli, a 16-oson belül adogatnak az FK Szeged védői, és aztán utána már talán ki tudják hozni a labdát. Említettem a Mórahalmi 1-1-es
mérkőzést. Az alapszakasz során egyébként idegenben is döntetlen született a két csapat találkozóján, akkor 2-2 lett a végeredmény. Ott Erhardt góljára Hűvös, Rajsli Dániel találatára pedig Dóra János válaszolt. Ezzel lett döntetlen. A Verebélynek csúsznak oda. A már emlegetett találkozón pedig Kelemen góljára Olá válaszolt. Itt pedig Erhardt választott gyenge megoldást, amit a kapus tudott hárítani. Szóval így gyakorlatilag elmondhatjuk, hogy mind a két döntetlenjét a Szeol a Mórahalom ellen érte el a szezon során. Aztán viszont az alsóházi küzdelmek során idegenben már jelentős különbség alakult ki a két fél között, mert akkor idegenben 9-2-re nyert a Mórahalom az FK vendégeként. Érdekessége egyébként azon a találkozón a Hegyesi Balázs rúgta az első, Hűvös Gábor pedig az utolsó találatot, és a két szegedi gól között született 9 mórahalmi, amiből 3-at szerzett Ábrahám Balázs, 3-at Erhardt Dominik, 1-et Körmöci Márk, 1-et Jójárt Kristóf és 1-et Miletics Mário. Mai napon eddig 2 találat Bokányi Rihárd mellett Harasli Tamás szerezték ezeket. Miklós így és tette le mellel a társnak. Suták teszi át a jobb oldalra. Magyarósi Körmöcivel akad össze. Szabad rugás kifelé. Ábrám, Nyíri, Ábrám újra. Ja, már megy egy első osztályból ez az utolsó forduló, úgyhogy itt ennek az osztálynak véget érnek a küzdelmek, még a megye 2-ben, illetve a megye 3-ban jövő héten rendeznek találkozókat, úgyhogy ezek közül is még terveik szerint mutatunk egyet-egyet. Mehet tovább az akció, mutatja az asszisztens, Galjas Törbe 16-oson belülre. Beadásába viszont belelép Miklós, akiről szögletre pattan. Rajsli fogja majd betekerni. Rajsli. Már lendült volna Farkas Ádám lába, de elfejelték előle. Körmöci. Átteszi a túloldalra, ott nincs senki. Ugye az elmúlt héten megye 3-as találkozón ültünk itt a Mórahalom 2 a Kistelek összecsapásán, hát ott azért eléggé más volt az iram, mint akár ezen a találkozón, pedig egy alsóházi találkozóról beszélünk, de hát zongorázni lehetne a különbséget a két találkozó között. Itt mind a két csapat legalább akar futballozni, ha nem is mindig sikerül, de látszódik azért a feleken, hogy mit szeretnének csinálni. És ebből eddig a mórahalmiak jönnek ki jobban, mert az ő játékuk eredményesebb. Nyíri adja Rajslinak.
Szücs. Abraham. Körmöci. Suták. Egy hosszú indítás, ketten is startolnak rá. És Hűvös kapta a labdát, lekészített, és pedig mellé rúgta. Van az FK-nak is helyzete tehát. Rajsli. Bokányi. Csuka. Méltatlankodik egy picit. A karszalagot nem tudom, hol hagyta el időközben, de azt nem látom a karján. Ábrahám. Tóth Gergő. Rajsli lép közben, és a bal szélen Bokányi indulna. A szándék jó volt, csak nem sikerült megvalósítani azt az indítást. Mogyorósi kapja már a kapustól. Farkas. Vinné tovább. Oda tudott még csúszni. Rác, Tóth. Át a túloldalra, Galjas nagyon szépen egy apró mozdulattal átveli Miklóst. Aztán vezeti rá a másik védőre, Rácra, Galjas rúgja el kapu mellé. Szép egyéni megindulás volt, azonban a lövés nem talált célt. Marad a 2-0. Hűvös. Már a túloldalon rohamoznak a kék-feketék. Azon csodálkozom, hogy ezúttal az ultrák nem kísérték el őket, pedig szokták. Szerintem még az őszi meccsen is itt voltak. Egy műfüves találkozó rémlik az elmúlt, vagy talán 2-vel ezelőtti a szezonról, amikor szintén szép számmal kilátogattak a szegedi szurkolók. Azon a meccsen sérült meg Benkő Jakab, aki szerencsére egyébként azóta visszatért a pályára. Az Albert Irsa csapatába eligazolt, és immáron Benkő Balázsi Jakab néven szerepel. Ott azért az a sérülés elég ijesztő volt, de mindenképp jó látni, hogy jobban van a játékos, és újra futballozik. És itt is futballoznak a volt társak. Tóth Gergő teszi egyel tovább, Mogyorósi kapja a jobb oldalon. Suták. Kapja vissza a kényszerítőt követően, aztán Ijést indítanák. Rajsli beleforgolódott a labdába. Szili nem foghatta, teszi tovább. Erhardtnak ez hosszú. Tóth. Mogyorósi. Fél óra eltelt a találkozóból. 2 gólos hazai előny. Bokányi, nem volt le sem? Nem jelez az asszisztens, tehát nem. Bokányi átveri a védőjét élesen be középre.
Szücs Dénes maradt le a labdáról. Erhardt. Ő úgy érzi, hogy nem róla ment ki. Amikor visszapattant hozzá, szerintem még pályán belül vitte tovább az asszisztens jelzésére. A játékvezető viszont úgy látta, hogy már kintről hozta vissza. Kirúgás jött. Csuka. Tóth. Tóth gabajodik bele és veszít labdát. Bokányinak ez hosszú. Jó járt, megszerzi Rácz mellett, aztán összeakad Rácz helyett Tóttal. Rajsli. Galjas. Megpróbálta bepöttyinteni a védők mögé. A kapusnak kellett figyelnie. Csuka. Suták. Hűvös. Szép becsúszás. Nyíri Máté mutatta be. Veszély az volt azért benne, de labdát sikerült eltalálnia, nem a lábat. Rajsli. Nyíri. Csuka szólt ki valamit a kispadra. Valakivel nem elégedett. Előkerült a karszalag egyébként, csak becsúszott a mez alá. Kemény összecsapás, Szűcs próbálta megszerezni a lasztit. És rátekeredik a labdára, aztán viszont jól játsza azt meg. Jó a becsúszás, Nyíri teszi tovább. Csuka lába lép közbe. Szűcs szépen teszi tovább Erhardtnak, aki aztán visszagurítja Körmecinek. Farkas és Ábrahám. Ő kérte a többieket, hogy ne kapkodjanak, aztán ő adja Nyírinek, akitől kapja is vissza. Hátul járatja egy kicsit a labdát a hazai gárda. A 2 gólos előny tudatában ezt megtehetik. Nem támadják őket a vendégek. Jó járt. Szücs. Körmeci a bal oldalon. Stabilan hozott jó színvonalat, mióta télen ide igazolt Mórahalomra. Bokányi teszi tovább a labdát. Rácz. Suták. Jó járt. Teszi ki. Nyíri. Megnyújtotta egy kicsit a lábát. Így ki tudta pöckölni a labdát. Sutákot választják el a labdától. Rajsli. Körmeci. Szűcs.
Nem jó a passz. Verebély szerez labdát. Verebély megpróbálta elrugni. Belelugta a blokkba. Aztán visszakerül hozzá, ott van középre a passz. Szépít a vendégcsapat. A 37. percben a 9-es számú I és Áron találatával 2-1-re módosul az állás. Szépen végigvitt akció végén az eredetileg balszélső, de jobbra átkeveredő I és Áron 6. alsóházi találatával szépít a vendégcsapat. Az alapszakasz során egyébként 7 találatot szerzett 22 forduló alatt, úgyhogy ő is elég jó átlagot fut. Mondjuk azért Bokányi nem ér jutal, aki 10 meccs 10 gólnál jár az alsóházban, azért az megsüvegelendő teljesítmény, meccsenkénti 1-es átlag. Az egy jó továbbítás. Nyíri Máté húzza el, és aztán bele a kapusba. Az ismétlés Bokányitól a felső lécen csattan. 5 másodperc alatt 2 helyzet a mórahalmiak részéről. Mind a kettőből lehetett volna gól, talán Nyíri szólója volt nagyobb. Azonban nem sikerül betalálni. Az előző találat pedig ébresztőt jelent azért a hazaiaknak, hogy nem szabad ellazázni ezt a találkozót, mert ahogy talán említettem is, pár perc elteltével azért a Szeolt sem kell félteni, mert ők is játszani jöttek, ahogy ez látszódik. Így és Suták. Verebély kéri középen, teljesen üresen, nem jutott el hozzá. Szili. 7 perc van hátra az első félidőből. Tóth. Körmöci áll be ellenfele elé. Így övé a dobás lehetősége. Ábrám. Körmöci. Teljesen üresen kapta ott a bal szélem. Csuka. Nyíri fogja ellenfelét, félpályáról jöhet az FK szabadrugással. Suták. Gólszerző Ijés. Aztán a bal oldalon Miklós. Csuka, szép passz, Ijés húzza egyel tovább, aztán ellövi. Szilinek kell hárítania. A szünetben majd nem árt kicsit rendet rakni a mórahalmi fejekben, mert az utóbbi percek egyértelműen a Szeóról szólnak. Bokányi lesem. Közel állók vitatják a dolgot, Kis Balázs csóválja a fejét erőteljesen, tényleg elég véleményes volt a dolog, de egyből emelte Nagy Krisztián az ászlót, úgyhogy higgyünk neki. Miklós a labdával. Dóra János fölkelt a kispadról. Érzi ő is, hogy itt a hajrában lehet keresni valója a csapatának. Csuka.
Verebély. Rajslival a közelharc. Ábrám. Szűcs. A forgolódás végén hátrapassz lett a megoldás. Aztán hosszú indítás. Ez a kapusnak jó. Kicsit itt felcsillant a remény, esetleg átpattan majd Hajdú Filip fölött, de fel tudott nyúlni. Csuka. Szűcs érte el majdnem. Magyarósi. Aggod. Becsúszással állítják meg a 16 éves srácot, aki előre tört a jobb szélem. A Bukányi elől pedig Dóth Gergő bólintja ki. Meg kell várni, amíg Dóth Gergő szerelést igazít. Addig nem végezhetik el a hazaiak a dobást. Most ad engedélyt a játékvezető. Bukányi hajítja be. Galjas teszi tovább. Jó járt. Erhardt. Rajsli. Rajsli forgolódik. Aztán fölborítják. Sípra kell majd elvégezni, hiába szeretnék gyorsan ezt a szabad rugást lepasszolni a móraalmiak, így viszont akkor van esély arra, hogy kapura tegyék a labdát. Bukányi és Rajsli ezúttal is a labda mögött, 4 tagú sorfal. Érdekes, hogy ami közelebb volt, de picit oldalabbra, oda csak 3 tagút kért Hajdú, most viszont szemből, középről, de távolabbról 4 tagút. Bokányi fut neki, és telibe trafálja a 4 tag közül valamelyiket. Közben pedig átlépünk az első félidő utolsó percébe. Nyíri tekeri előre, Hajdú húzza le. Indulhat a szegedi kontra. Körmöci. Visszahúzza. Aztán ellövi. Hajdúnak kell hárítania. Miklós. Rác. Suták. Miklós visszafejeli a pályán belőle egy érdekes mozdulattal, de ügyesen megoldotta egyébként. Ez meg egy jó indítás Hűvös irányába. Miklós ballal előre, és az 5 nagyon jó Ijésnek bizony. Ijés az 5-ös sarkáról próbálná visszatenni, Ábrahámon akad el a labda, Ijéshez visszakerül. A szegedi gólszerző átteszi a túloldalra, és hiába indulna már meg. Jó járt, a játékvezető lefújja az első 45 percet követően a találkozót, úgyhogy kéménygyártó Muralon VSS Szeoles CFK Szeged 2-1 a szünetben, Bokányi Rihárd, illetve Rajsli Tamás góljaira Ijés Áron válaszolt, úgyhogy még nem dőlt el semmi, ne menjenek sehová. Mindjárt folytatjuk. Köszöntöm újra a kedves nézőket, második félidővel folytatjuk a Mórahalom FK Szeged összecsapást. 2 csere a szünetben, 9-essel Miletics Mário, 17-essel Tisner Zalán Péter érkeztek a pályára.
Tisner Nyíri helyett. Miletics pedig jó jártot váltotta. 2-1-ről folytatják a felek. Bokány, illetve Rajsli góljaival vezettek a hazaiak, aztán így is szépíteni tudott, úgyhogy egyelőre itt állunk. Több lehetőséget alakított ki a Mórahalom, azonban ezeket nem sikerült utána kihasználni. Az FK pedig még az egyenlítéshez is közel állt az első játékrész hajrájában, de aztán nem született találat. Egyébként a hazaiak kapufát is elértek. Egy nyíri szóló után az ismétlést Bokányi emelte a felső lécre. Nyíri azonban a második játékrészben nem jött már ki a pályára. Miletics nagy lendülettel. Körmöcinek nem jó a passz. Aztán leküzdi ellenfelét, hogy ne lehessen kontrázni. Sárga nem volt az első játékrészben. Suták íveli előre. Farkas. Szűcs kapja meg a szabadrugást, aztán a labdát is. Végül is bedobás lett, nem lett szabadrugás. Galjas teszi vissza. Ábrahám. Szili. Ívelés a túloldalra. Körmöci. Erhardt. Magyarósit hívja magához a játékvezető. Egy kicsit fegyelmezni kell fiatal játékost. Május 12-én ünnepelte 18. születésnapját, úgyhogy nem olyan régóta nagykorú. Galjas csúszik be. Ő úgy érezte, hogy visszapattant ellenfelére, de a játékvezető mutatja, hogy szegedi dobás következhet. Körmöci. Kirúgás következik. Ábrahám fedezte jól a labdát. Nem is kirúgás, szabadrugás. Jöhetnek a mórahalmiak. Tisner. Miklós másodszor ilyen akrobatikus mozdulattal tud tisztázni. Farkas. Körmöci. Farkas megint. Szili. Farkas.
teszi tovább, Szűcs. Szili. Felpörgeti az égbe. Miletics. Le tudja venni. Rajsli. Tisner. Gajas. Próbálta volna átvenni, de nem sikerült a művelet. Rajsli. Rajsli. Erhardt indul. Hajdú érkezik a kapujából, nem a legjobban. Erhardt próbál oda férkőzni a két védő között. Kezezést reklamál utána. Gajas, Miletics, folytatódik a moralmi akció. Bokányi kapja kinn a jobb szélen. Bokányi teszi középre. Gajas fejel bele. Hajdú hárítja a lehetőséget. Az első védeni valója a második játékrészben, 6 perc elteltével. Körmöci. Így és pakol neki oda, aztán kicsit meg akarta regulázni, a labdával fenyegette az ellenfél gólszerzőjét, de végül visszafogta magát. A saját és csapata szerencséjére is. Miletics tör be a 16-oson belőle, Miletics kifelé tudja csak húzni. Nincs bent senki, aki kapná, és akkor így a kapus kezében hal el a labda. Csuka. Bal szélen indul most a szegedi akció. Hűvös. Megállítják, és a sarokból jöhetnek majd a vendégek. Kis szöglet nem lesz. Rajsli figyel erre. Érkezik befelé a labda, ott mindenki átesik mindenkin. És a labda kitekeredik. Körmöci. Csuka teszi ki a szélre. Szünetben egyébként kicsit csepergett az eső, de most már kisütött a nap, úgyhogy az első félidőben tapasztalható felhős időjárás, hogy végig soroljunk mindent, felváltja a napsütés. Úgy tűnik. Körmöci. Miletics. Ábrám. Hátul Farkassal passzolgatott, aztán Körmöci kapja a bal oldalon. Gajas megpróbálja átverni Tóth Gergőt a testcsellel, nem járt sikerrel. Körmöci. Bokányi kérte volna egy pillanatig. Körmöci Rajslinak adja, aki elveszíti. Így és. Nagy kereszt a túloldalra, Hűvösnek. Megint a sarokból jöhetnek a vendégek. Ebben a mutatóban már jobban állnak, mert ez a negyedik
szögletük, a hazaiaknak csak 3 volt eddig a találkozó folyamán. Jön be a labda az oldalhálóban. Halál. Tóth Gergő meg fölborította ellenfelét, de aztán próbálná felsegíteni, nem kér belőle a moralmi játékos. Marad a 2-1. Körmeci volt az, aki sokáig szedelőcködött ott a kapufa mellett. Rajsli. Farkas teszi Körmöcinek. 11 perc már eltelt a második játékrészből, újabb találat nélkül. 8-assal Hegyesi Péter készülődik a vendégcsapatban. Ő fog majd beállni valószínűleg a következő lehetőségnél. Bukányi a labdával, középre teszi Gallyas gólhelyzetben, Gallyas pedig a kapufa külső élét találja el. Pedig ott volt a harmadik találat a lábában, de nem sikerül a hálóba találnia. Teljesen üresen volt középen a fiatal játékos, mérgelődik is egy sort. Farkas. Jöhet a csere. Az 58. percben cserél a vendégcsapat, a 7-es számú Csuka Tamás helyett 8-assal Hegyesi Péter érkezett. Akkor az eddigi csapatkapitányt leviszik, és helyette a pályára lépő Hegyesi lesz az új CK. Ő meg majd szeptember 26-án lesz 30 esztendős. Egy találat az alsóházban, és gól nélkül az alapszakasz során. Órahalmiak dobhatnak, hiába szeretnének a szegediek. Veszélyes passz Rajslitól. Körmöci. Miletics felé az indítás. Rajsli. Körmöcinek ismét. Farkas. Miletics. Belebotlik a labdába. Megszerzik tőle a szegediek azt. Verebély. Hegyesi. Ha már följött a pályára, akkor próbálkozik egy lövéssel, amely éppen jelző a kapu mellett. Újabb intőjel a hazaiak számára, hogy
figyelni kell a védekezésre is, támadásban pedig kicsit hatékonyabbnak kellene lenni. Farkas. A másik két Muralmi cserejátékos, Olá és Makai is melegítenek. Rajsli. Szűcs. Ábrám. Tisner. Gajast állítják meg. Rác. Suták. Erhardt. Befelé húz. Aztán tovább tudja tenni Mileticsnek. Gajas kapja a jobb oldalon, középen várakoznak, a visszagurítást pedig lefülelik a vendégvédők. Rác vette észre a szándékot. Szűcs legalább annyit el tudott érni, hogy nem indulhatott kontrára a Szeged, de a bedobás a vendégeké. Ábrám. Farkas. Körmöci. Rajsli. Kintről tette már tovább. Hegyesi. Tóth. Farkas. Bokányi még bent tartja, mondom én. Ezek szerint már kim volt. És mielőtt jöhetne a szegedi dobás, csere következik a hazaiaknál. A 63. percben Muralmi csere, a 10-es számú Szűcs Dénest 14-essel Olámiáj Bendegúz váltja. És dobással jöhet a Szeged. Suták. Át a túloldalra egy fejes. Kaput nem sikerült eltalálni, de lehetőségként mindenképpen jegyezzük fel ezt a próbálkozást is. Körmöci. Miletics. Körmöci. Farkas. Erhardt. Körmöci. Miletics. Rajsli. Nem a legjobb helyre, de tovább pattant a szegedi játékostól. Úgyhogy a Muralmi lábakon marad a Laszti. Olá áll be ellenfele elé. Szabad rugással jöhetnek a vendégek.
Szili. Suták. Körmöci. Ugrott föl, aztán ért földet, anélkül, hogy bárki bántotta volna. Azért így és elnézést kért tőle, bár még mindig úgy gondolom, hogy nem ért hozzá. Körmöci viszont nincs jól, úgyhogy lemarad a füvön. Nem kell a segítség, mutatja a játékvezető, pedig már elindult volna. Az asszisztens jelezte, hogy mehet a hazai kispadról valaki, de aztán végül nincs rá szükség. A labdaejtést követően pedig folytatódhat majd a játék. Suták, Tóth. Tizenkilencessel Tóth Ádám készülődik egyébként beállásra. De a másik két csere, Tóth Ádám Roland és Herceg Gábor Kornél is melegítenek még mindig a vendégek részéről. Hazaiaknál Makai Csongor ugye az utolsó, aki beállhat. Ő is készülődik ott a kapu mellett, hátul. Miletics, Rajsli. És az oldalhálót találja el. A 68. percben érkezik a következő változtatás. A 68. percben újabb szegedi csere, a 10-es számú Aggod Ádám helyén, 19-essel Tóth Ádám a folytatásban. Három esztendős játékos a pályán, akinek 2 gólja van az alsóházban, és nem volt gólja az alapszakaszban. Szóval éppenséggel még akár gólveszélyes is lehet, hogyha úgy jön ki a lépés. Rác. Tóth. Vissza a kapusnak, Hajdú. Farkas. Körmöci. Erhardt elől. Mogyorósi teszi ki. Rajsli. Erhardt. Tovább pörgeti.
Lemmarad a szegedi játékos a füvön. Húsz perc van hátra a találkozóból. Az első félidőben kialakult eredményt őrzik a felek. Vagyis 2-1-re vezetnek a hazaiak. Érkezik a labda, és senki nem ér hozzá, úgyhogy kirúgás jön. Szili készülődik. Kifelé kanyarodik. Bokányi tudott bele csúsztatni. Aztán a móralmiak szedik össze. Rajsli. Bal szélen Erhardt kapja, nem a legjobban vette át. Mogyorósi mellett elindul, középen várják többen. Erhardt átíveli Bokányinak. Bokányi nézelődik, hogy milyen opciók vannak. Hárman is érkeznek. Erhardt a kapufát találja telibe, de már lesen volt. Egyébként hárman is lesen, Miletics és Olá is a védők mögött helyezkedtek. Úgyhogy ha bement volna, akkor sem ér a találat. Ilyes. Erhardt támad. Tartott rá a támaszkodó lábára. Tóth. És mindent szeretne egyedül megoldani, állandóan kéri a labdán, de nyilván nem mindig őt fogják választani a társak. Sutág nézelődik körbe, hogy kinek lehetne ívelni a labdát. Ott eltűnik egy szegedi játékos, Hűvös került a fűre. Integet is a játékvezetőnek, hogy nem akarta ő ezt, de valaki így intézte. A játékvezető azonban jelzi, hogy kirúgás következik. Szili végzi el. Tisnár. Galjas. A védekezésből is kiveszi a részét, hogyha kell. Aztán kapja a jobb szélen, és aztán elhúz a védő mellett. Tóth Gergő borítja föl, mutatja a játékvezető, hogy keljen fel. Mileticset találják el érzékeny helyen. Galjas még mindig fekszik a füvön. A másik fájdalmas arcú Miletics segít neki a görcs kihúzásában a lábából. Közben pedig, míg tart a szenvedés, addig egy szegedi csere.
De kimegy le. Vajon a vendégeknél. A 76. percben újabb szegedi változtatás, a 17-es Verebély Andrást 11-essel Tóth Ádám Roland váltja. Suták. És jön be a labda, és bizony Tóth, ahogy beállt, rögtön gólt is szerezhetett volna. Kicsit még a védők nem vették őt komolyan, de azután a helyzet után biztosan jobban figyelni fognak. Makai is játékra jelentkezik. Iházi az asszisztensnél, hogy következő játék megszakításnál pályára kíván lépni. Róla János nem fog beállni, az egészen biztos, úgyhogy még Herceg várakozik bevetésre. Melegítő is rendületlenül. Suták. Hopp. Rajsli lépett le a labdára, és esett el. Tóth pedig átíveli a túloldalra, de ott nincs senki. Szabadrúgás lesz majd kifelé. Ne nézzük, hogy Makai kinek a helyére érkezik. Galjas ment le, úgy látom. A 79. percben az utolsó mórai változtatás, a 22-es Galjas Dominik helyén 6-assal Makai Csongor a pályán. Kicsit sikerült tájszólással mondani, de hát talán mindenki megértette. A szegediek dobással jöhetnek. Suták volt szabálytalan, de a lap továbbra sincs. Hát reméljük, hogy az utolsó 11 percben sem kerül majd elő. Ez a fegyelmezési eszköz. Farkas. Körmöciről pattannak le, Körmöci teszi középre, Bokányi nem tudott hozzáérni. Marad a 2-1. Rajsli. Farkas. Körmöci. Megpróbálta a védők mögé ívelni, Erhardtig jutott. Erhard tenné át a jobb oldalra Olának. Összefutnak a mórahalmiak, Tisner a labdával.
Tisner teszi át, és megint kapufa. Hihetetlen. Már nem is tudom számolni, hogy hanyadik alkalommal találnak kapufát a Móra, amiek ezúttal Miletics volt az, aki közelről oda passzolta, a kapusról pedig kifelé pattant, szerencséje volt Hajdú Filipnek. Jó helyen állt, és jó irányba pattant róla a labda. Herceg is érkezik majd a vendéggárdába. Így és az autókra volt inkább veszélyes ez, mint kapura. A 81. minutumban a vendégek is cserélnek, a 20-as számú Suták Gergő helyett 13-assal Herceg Gábor Kornél a folytatásban. És meg közben sípcsontvédőt váltott. Szép megoldás, Tisner oldja meg, és szerzi meg a harmadik találatot a mórahalmiaknak. 82. percben a 17-es számú Tisner Zalán Péter góljával 3-1. Ő keveredett oda előre, és közvetlen közelről be tudott találni. Ezzel akkor talán lezárja a 3 pont kérdését a hazai gárda. Nem figyeltek a csere után a vendégvédők, ennek eredményeként pedig a jobbek betalál. Első gólja az alsóházban, az alapszakasz során is egyszer volt eredményes, tehát a szezonban összesen másodszor talál be. Tóth Gergő. Ilyes. Ábrahám bólintja ki. Ilyes megint. Tóth Ádámtól kapta a labdát. Tóth Ádám Roland a labdával, aztán Tóth Ádám. Ábrahám rúgja rá az ellenfélre, és majdnem így alakult ki veszélyes szituáció. Herceg. Szabadrugással jöhetnek a szegediek, 6 perc van hátra a találkozóból. Szöglet következhet. Ebben a mutatóban még mindig jobban állnak a vendégek, mert 5-3-ra vezetnek, de a gólok száma lényeges, és abban 3-1-re jobbnak bizonyulnak eddig a hazaiak. A szögletzászló megadta magát. Most veszi észre a játékvezető. Aztán számon is kéri a szegedi játékost, hogy miért vette ki a helyéről az a pályatartozéka.
Ott van a körív, azon belül bárhova lehet rakni a labdát, tessék kicsit arrébb rakni. Újra elvégezheti a sarokrugást a vendéggárda. Hát most a rövid helyett a hosszú megy ki anélkül, hogy bárki hozzáérne. Szili rúghatja előre. Miletics. Bokányi lesem. Hűvös. Második félidőben nem sokat volt játékban, most se éri utol a labdát. Szili. Kicsit laposan sikerült kirúgni. Olá. Miletics. Miletics kapja, gólhelyzetben léphet ki, aztán nagyon csúnyán belebotlik a labdába. Tóth. Farkas indul meg előre. Megvan az első sárga a mérkőzésen. A 88. percben a vendégek 18-as, a Miklós Levente kapott sárgalapot. Bokányi keveredett közben összetűzésbe a vendégcsapat játékosaival. Miklósnak pedig az alsóházban a 4. sárgája, az alapszakaszban 4 sárgát és 2 pirosat gyűjtött. Tisner beadása. Miletics ér hozzá, Bokányi pedig nagyon mérges, mert hogy ő is érkezett a hosszún, de elfejelte előle Miletics. Így nincs újabb találat. Rajsli. Tóth Ádám. Egyesiről megy ki. Móralmi dobás. Makai a labdával. Beállását követően ő lett a jobb back. Tóth Ádám Roland. Rajsli rángatja meg. 90. percben egy hazai sárga, a 20-as számú Rajsli Tamás kapja. Hát az 2 volt, vagy 3. Annyi ráadás következik. Magyarósi. Erhardt. Farkas
indul meg a bal oldalon. Farkas. Visszakerül hozzá a labda. Erhardt. Miletics átrépi. Tisner bele a blokkba. Makai. Bukányinak ki a szélre. Bukányi teszi át a túloldalra. Egy fejes! Körmeci tűnt fel a túloldalon, de mellé bólintja. És megelőzi Rajsli. És Hűvös. Kim volt már. Kidob. Móra Halmi dobás. Az csak az ászlót emelte, de az irány nem jelezte. Úgyhogy a játékvezetőnek kellett döntenie. Ő meg a hazaiaknak adta a lehetőséget. Bokányi. Tisner át a túloldalra, Erhardt húzza vissza, aztán ellövi, Hajdúról lepattan, de aztán másodszorra fogja. Miklós megindul a balbek előre. Előnyszabály, mehet tovább, Miklós még. Jobb oldalon és meg is kapja a 9-es. Aztán rárúgja a becsúszó Farkasra. Jöhet a szöglet. 2 perc már eltelt a jelzett ráadásból. Ezek szerint akkor 3 lesz. És Rajsli. Nem. 2. Kéménygyártó Muralom VS Szeul SCFK Szeged 2-1-es félidőt követően 3-1. Bokányi Richárd, Rajsli Tamás, illetve a hajrában Tisner Zelán Péter találataira egyedül és Áron tudott válaszolni. Így a hazai gárda győzelemmel búcsúzik a szezontól, a vendégek pedig vereséggel szállnak alá a megyei másodosztályba. Mi még jövünk alsóbb osztályú találkozókkal, úgyhogy lesz még foci a Moranet televízióban. A mai megtisztelő figyelmüket ezúton is köszönjük. Találkozunk még a szezon során. A Moralomnak viszont jön a pihenés, és majd egy új csapat építése ősszel. Majd azt is természetesen mutatjuk. Addig is a viszontlátásra, a viszonthallásra.